Szóval most tenni fogunk egy ilyen chipset. Megnézzük, hogy jó lesz-e. Mert akkor megnézzük, hogy milyen, hogy sírtam. Hú, nézzétek meg most azonnal! Szeretném, hogyha ti is lájkoljatok, és iratkozzatok fel az én csatornámra, mert akkor felrakom, és akkor csak mondom, hogy aki vagy Sanyi, vagy Kevin engem követ, és akkor majd átmegyünk. Na. Ja. Na, Anni. Ja. Olyan kis amikor sajtos, meg hagymás. Szönni. Ez amúgy is hisz. Sziasztok!